Üdvözlünk, ma egy elég izgalmas témával jöttünk, az űr, mint egyfajta kaotikus biliárdasztal. Az anyagaid alapján az aszteroida becsapódások tudományát nézzük meg közelebbről. Igen, és rögtön felmerülhet benned a kérdés, hogy honnan a csudából tudjuk, hogy egy szikladarab tényleg eltalálhatja-e a Földet? Hát ja, ez nem hangzik egyszerűnek. Nem az. Gondolj csak az 1908-as Tunguszka eseményre, vagy a Cselyabinszki meteorra 2013-ból. Az ugye egy kb. 40 méteres szikla volt, a levegőben robbant, és hát több mint 1000 sérült lett. Szóval ezek nem sci-fik. Abszolút nem. Na akkor a mai küldetésünk, hogy a forrásaidból kibogózzuk, hogyan is észlelik ezeket a csillagászok, hogyan jósolják meg a pályát, a sok bizonytalanság ellenére, és mi az a rejtélyes gravitációs kulcsluk. Meg persze, hogy mit tehetünk, ha baj van. Pontosan. Na, vágjunk bele. Hol kezdődik az egész? Hogyan veszünk észre egy ilyen objektumot? Ezt hívják az anyagaid degeneráltságnak, ugye? Hogy amíg nincs elég adat, addig bizonytalan. Pontosan ez az. Több megfigyelés kell, precízen bemérve a háttércsillagokhoz képest. És ebből már kijön a pálya. Ebből már számítható egy pálya, igen. Ez a híres Kepler-féle ellipszis pálya 6 paraméterrel leírható. De, és ez fontos, Igen. attól, hogy egy pálya keresztezi a Földét, még abszolút nem biztos az ütközés. Csak akkor van gond, ha egyszerre érünk a meccéspontba. Érted? Persze, logikus. De mi van a mérettel? Azt hogy lövik be? Mert nem mindegy, hogy egy Cseljabinszk vagy egy Tunguszka méretű jön. Hát az sem egyszerű. A visszavert fényből, az albédóból próbálnak következtetni. De ez elég bizonytalan. Mennyire? Mondok egy példát. Az YR4 nevű kisbolygó, amit nemrég fedeztek fel. Az anyagait szerint 40 és 90 méter közötti lehet. Na most, ez pont a Cselyabinszk és Tunguszka közötti, elég parazóna. Oké, tehát megvan a pálya nagyjából, meg egy méretbecslés. De miért olyan nehéz mégis pontosan előrejelezni a jövőt? Mi kavar be? Hát alapvetően 2 dolog. Az egyik a gravitációs perturbáció. Az ideális Kepler pálya csak a napot veszi figyelembe, de a bolygók, főleg a Jupiter, meg hát a Föld is lögdösik az aszteroidát. Oké, ez érthető. És a másik? A másik sokkal finomabb, de hosszú távon nagyon is számít. A Jarkovszky-effektus. Jarkovszky. Az mit csinál? Képzeld el, a nap süti az aszteroida egyik oldalát. Az felmelegszik. Ahogy forog, a melegebb oldal hőt sugároz ki az űrbe. Na, ez a hősugárzás egy egészen apró, de folyamatos lökést ad neki. Várjunk csak, egy ilyen icipici lötés számít? Hosszú távon igen. 1 évtized alatt akár több ezer kilométerrel is arrébb tolhatja az aszteroidát a számított pályájához képest. Ez borzasztóan megnehezíti a pontos, sok évre előre szóló jóslást. Ez tényleg hihetetlen. Emiatt futtatnak annyi szimulációt? Az a Monte Carlo módszer? Pontosan ezért. Rengeteg lehetséges pályát lefuttatnak, hogy lássák a lehetséges kimeneteleket, a bizonytalanságokat figyelembe véve. És itt jönnek képbe a gravitációs kulcslyukak. Ma ez a másik misztikus dolog. Mik azok a kulcslyukak? Ezek rendkívül kicsi térbeli régiók a Föld közelében. Tényleg kicsik, néha csak pár 100 méter szélesek. Ha egy aszteroida egy közeli elhaladáskor pont átrepül egy ilyen kulcslyukon, Akkor mi történik? akkor a Föld gravitációja pont úgy ránt rajta egyet, pont úgy módosítja a pályáját, hogy a következő körben évekkel később becsapódjon. Hűha, tehát ezeket kell nagyon figyelni. Ezeket kell azonosítani a szimulációkkal. Ha tudjuk, hol vannak, és látjuk, hogy az aszteroida elkerüli őket, akkor megnyugodhatunk. Legalábbis arra a későbbi időpontra nézve. Van erre példa a valóságban? Hogyne, az Apophis. Amikor 2004-ben felfedezték, volt egy kis, pár százalékos esély a 2029-es becsapódásra. Aztán ezt kizárták. Oké. De utána felmerült, hogy 2036-ban esetleg eltalálhat minket pont egy ilyen kulcslyuk miatt. Aztán további, pontosabb mérésekkel szerencsére ezt is kizárták. De jól mutatja a mechanizmust. Értem. Na de tegyük fel, a legrosszabb jön be. Valami tényleg felénk tart. Miért nem lövik szét egy rakétával, mint a filmekben?
Miért ez a bonyolult eltérítés? Hát, mert a szétrobbantás nagyon kockázatos. Kiszámíthatatlan, hogy a törmelékek hova repülnek. Lehet, hogy csak még nagyobb bajt csinálnánk. Sokkal jobb ötlet finoman módosítani a pályát. Csak egy kicsit meglökni. Pontosan. De ehhez idő kell. Évek, sőt évtizedek. Ezért a legfontosabb a korai észlelés. Ha időben észrevesszük, akkor elég egy pici lökés is. Mint a DART küldetésnél. Tökéletes példa. A DART 2022-ben bizonyította, hogy működik. Egy szonda neki ment a Dimorphos nevű holdacskának, és több mint fél órával megváltoztatta a keringési idejét. Ez óriási siker volt. Ez tényleg lenyűgöző. Tehát egy jól célzott kockánás elég lehet? Milyen más módszerek vannak még? Az anyagaid említenek még párat. Van a gravitációs vontató. Egy űreszköz sokáig repül az aszteroida mellett, és a saját kis tömegvonzásával lassan elhúzza. Lassú, de biztos. Valami olyasmi. Vagy lézerrel melegíteni az egyik oldalát, hogy az elpárolgó anyag lökje odébb. Vagy, hát a nukleáris opció, de az is inkább csak egy közeli robbantás lenne, ami szintén csak lökne rajta, nem szétrobbantaná. De mindhez ismétlem idő kell. És mi a helyzet azzal az XIR-4-jel? Ott mi lett a vége? Az YR4 egy tipikus eset. Felfedezték 2024-ben, és volt egy kezdeti kb. 3%-os esélye a 2032-es becsapódásra. Pici, de nem nulla. És? Aztán jöttek az újabb mérések, a pontosabb pályaadatok, és az esély gyakorlatilag nullára csökkent. Ez a normális menetrend. Van egy kezdeti bizonytalanság, aztán ahogy követik, egyre pontosabb lesz a kép. Megnyugtató. És a jövő? Milyen eszközök segítenek majd? Új generációs távcsövek jönnek. Itt van például a földi Rubin Obszervatórium, vagy az űrbe tervezett NEO Surveyor. A cél az, hogy a 140 méternél nagyobb objektumok szinte mindegyikét megtaláljuk és katalogizáljuk. És gondolom a mesterséges intelligencia is segít ebben? Abszolút. Az adatfeldolgozásban, a pályaszámításban, a lehetséges veszélyek gyors azonosításában óriási szerepe lesz. Meg persze a nemzetközi összefogásban. Ez nem egy ország feladata. Világos. Szóval, ha összefoglaljuk, az anyagaidból az látszik, hogy igen, a kozmikus biliárdasztal veszélyes hely, a kockázat valós. De a tudomány fejlődik, egyre jobb eszközeink vannak a felismerésre, a követésre, és ahogy láttuk, már a megelőzésre is. A kulcs a korai észlelés és a pontos pálya. És akkor a végére egy gondolat, most, hogy tudjuk, hogy képesek vagyunk belenyúlni égitestek pályájába, ez milyen új felelősséget ró ránk? Túl azon, hogy megvédjük magunkat, milyen etikai kérdés az, hogy elkezdjük tudatosan alakítani a kozmikus környezetünket. Ezen talán érdemes elgondolkodni egy kicsit.